Tomi és a... Tomi utálta a WC-t. Ha az iskolában nagy dolga akadt, inkább visszatartotta. Mikor otthon volt, elővette a biliét, és a szoba közepén trónolt egyet. Ha pedig elutazott, mindig vitte magával, és a szoba közepén trónolt egyet. Egyszer Petiék suli után felmentek hozzá. Tomi már a suliban is alig bírta, így szépen bezárkózott a fürdőbe. De amikor végzett, a többiek ott várták az ajtóban. Fű, de Bibi! Tomi, ez elég ciki. Miért nem jársz WC-re, mint mindenki más? Tomi behívta őket a szobába, és elkezdett mesélni. Hallottatok már a... Miről? Hát a... Az egy félelmetes szörny, aki a WC-ben él, és jól beleharap a popódba, ha ráülsz. Ez veszélyes. Tomi elmesélte, hogy az oviban is mindenki találkozott már a... Volt, akinek a hétvégi házába költözött be, volt, aki egy étteremben látta. De ő sosem félt tőle igazán, míg nem 2 hete egy éjszaka kiment a WC-re, és... WC óriásit morgott rá, ő pedig azonnal visszaszaladt az ágyába. Azóta tudja, hogy az ő WC-jébe is beköltözött, és bármikor megharaphatná a popóját. Ez tuti nem igaz! Vagy mégis? Tomi este elment fogat mosni. Olyan fáradt volt, hogy a fogkeféjét leverte, és az pont a WC készében landolt. Ne! Utána nyúlt, de már késő volt, és abban a pillanatban egy giga brumogás... Hallod? Majdnem elbuktad alapjátékidőbe. Óriási csőcsúzdán száguldott lefelé, aztán zuhant, és föld alatti csatornában találta magát. Elindult a fal mellett. A hosszabbítás. Jó, a hosszabbítást buktad a lóvét. Nem. Nimrod mondott egy eredményt. 2-1 Én nem mondtam semmit. Én azt mondom, hogy eltalálja az eredményt, akkor egyeznek. És az a rendes játék. Egy doboz talált a sarkon. Hey, egy fákja automata! Nincs nálam egy forint sem. Mondta, de ahogy lenézett, meglátott egy érmét a földön. Yeah! Ment tovább a járatban, de egyszer csak valami megszúrta a lábát. Ez meg mi? Egy pióca. Kiszívja a véred. Egészséges. Micsoda? Kiszívja a vért? Már jól lakott, nézd milyen dagat lett. Azzal lerántotta a piócát és leragasztotta a bibit. Köszike, szívesen. De mit keresel itt? A karbonszálas öntisztító szuperfogkefémet, és te? Én mindent, ami ehető. A patkány elmesélte, hogy azért ilyen sovány, mert évek óta csak zöldséget eszik, 2 hetes töltött káposztát, erjedt körtét, hónapos brokkolit. A piócát is azért cipelem, mert van egy óriás a tornában, aki az összes patkányt rettegésben tartja. Én segíthetek? Köszi, ez szuper kedves tőled. Mimi! Az RPG-m. Mondta Tomi is. Köszi, Tomi! Igazi patkányhős vagy. Csak a szegény fogkefét. Úgysem lett volna gusztusom használni, mondta Tomi. Csúsztak Tomitól. Tominál korán reggel csöngettek. Jó napot! Bejönnénk nyomáscsökkentőt betenni, mert pár napja upgrade-eltük a rendszert. Lehet, hogy párszor beregést is tapasztaltak. Yeah! És Tomi soha többet nem félt WC-re menni. Adj teret a felhőtlen